Az a jó. Az a jó. Na, itt a társa, nyúljál alá. Vedd ki, kóstold meg, de nem leporsasd az egészet. Vedd ki, kóstold meg. Szabad neki mondani, hogy mi az? Szabad mondani? Mondja. Vagy nem szabad? De, hát mondja, hogy mi volt az. Nem így volt ez. Hűha, ilyen... Na hát ti biztos nem lesztek benne. Mi volt ez? Még eszi? Mi az? Na mi az? Alma. De sokáig tartott megállapodni. Ügyes. Jó. Na. Nem. Jó, akkor egy pontotok van. Nem virág, majd Vivihez mennék, de nem tudok oda bemenni. Nyúljál be. Banán. Ó, ügyes voltál nagyon. Talán 2 pont. Pluszpontot lehet gyűjteni, csak ha a csapatot megmondja, hogy milyen ízű volt. Hoppá. Hogy milyen ízű volt, jó? Az alma, a banán, milyen ízű. Mert lehet ugye az alma is savanyú, és édes is. Hát a banán az inkább milyen ízű? Inkább édes. Én gyorsan kitaláltam, hogy Na, Móri lesz a következő. Van benne több is, úgyhogy nyugodtan kóstoltathatsz többet is. Jó. Sok felé vágtam. Mindig csak ezt a végét tapinkálják. alma. Alma? Igen. Jó. Még egyet, Nórika. Narancs. Nagyon jó, hát te ügyes voltál. Réka. De finom. De finom. Becsúszik a szép mosott hajadról, várjál már. Csiribi, csiribá. Azért levegőt kapjál. Na, így jó? Mindenki jó. Gyorsabban, mert minél gyorsabban, annál jobban több pontot gyűjthetsz tovább. Pedig kevertem. Ja, jó van. Mindenki ugyanazt vesz ki. Jó, aki ugyanazt veszi, az arra nem kap pontot. Vegyél mást. Ez csak egy volt. Táncoltál. Akkor ők csak egy pontot szereztek, meg mind a 3 alma volt. De Vivi neked Na. nem volt Martinak meg alma. Akkor még 2. És hát itt Na? Jó, nagyon jó. azt mondtam, hogy ezt összettem. Akkor egy kicsit Citrom? narancs. Na most citrom vagy narancs?
Paradicsom. Tudod, mi volt? Paradicsom. Na akkor egy pont, meg Nórinak az egy pontja, meg egy pont, az 3, ugye? Igen. Figyelj, majd holnap is nap lesz, és majd aki holnap viselkedik, az majd szészre. Te már voltál, úgyhogy te csak ne szóljál. Ja, jó. Olyan sötét van. Sötét? Jó éjszakát! Elnálom. Figyelj! Paradicsom. Na, hát ugye aki ismeri az ízét, az fölismeri. Ez nagyon jó pont még. Na, mi ez még? Alma. Nagyon jó. Látjátok, ő nem gondolkozik olyan sokat, mint a Máté, hogy még a emésztést is megváltja. Én sokat gondolkoztam. Hány pontot kapunk? Hát 2 idáig várjál. Nyitd már be magad, nem tudok menni. Nem még pont van. Jó. Jaj. Kapja az én levegőt. Hát, milyen fél? Jó pici. Jó nagyra kell volt. Ki van a szemed? Dehogy van. Nem lőnek ezzel nyulat, Én tudom. mert nagy van neki azért. Alma. Nem tovább. Alma. Ó, ez csak egy pontot ér. Ha akár hányszor mondasz almát, akkor az csak egy. De nem érni, akkor egy szemlébe helyeztük egy-két. De hát nem akarnál másikat választani? Csókolom. Narancs. Narancs. Na, akkor ezt befejezzük, jó? De nem érni, hány pontunk van? Nem. Várj egy kicsit. Nem. Állíts meg.